Csodálatos, ne hagyd abba, kérlek. Nagyon jó vagy. Délután mindenki téged fog csodálni. Pedig még nem láttál mindent. Most figyelj. Szevasz, tesó. Figyelj, kurva nagy baj van, feltétlenül beszélnünk kell. Gyere 3-ra a szokott helyre, találkozzunk az erdőben. Ki volt az? Az öcsém. Biztos megint valami baj van. Ismered milyen? Mindig az ösztöneit követi. Fél éve nem láttuk egymást, és most újra találkozni akar velem. Ott találjam ki. Az erdőbe hívott. Igen, a fenyőfához. Sokat jelent neki az a hely. Régi gyerekkori emlékek. Rég jártam arra felé. Jó lesz újra látni az ismerős környéket. Megint pénzt kért. Igaz? Ezt nem mondta. Általában nem is ezzel szokta kezdeni. Egyszer neki is talpra kell állnia. Mikor tanulja már meg végre, hogy egyedül kell boldogulnia? Figyelj rám, Oliver, nem segíthetsz neki örökké. Nézd, tudom, hogy már nem akarod látni. De meg kell értened, nem tagadhatom le az öcsémet. Estére azért tiszta lesz, ugye? Feltéve, ha nem fogsz hátba szúrni. Elnézést! Tudnál adni egy cigit? Nem hinném, hogy én vagyok az embered. Nézd, eléggé nagy ez az erdő, menj és keres valaki mást. Ha? Úgy látom, nem működik a telefonod. Bedöglött a masina. Nem meglepő. Itt az ilyesmi gyakran megtörténik. Eltévedtél, igaz? Van itt a közelben egy hatalmas fenyőfa. Oda vezetnél? Szóval te is a nagy fát keresed. Segíthetek neked. Persze. Mindennek megvan az ára. Ez nagyon jó. Ha odaértünk, szippanthatok még egyet. Itt van ez a doboz. Ha oda vezet, a tiéd lehet. Kövess engem. Nem vagyunk már messze. Hogy kerültél ide? Sokan jöttek már errefelé.
Te vagy az első ember, aki ezt megkérdezi. Üdvözöllek az otthonomban. Mióta élsz itt? Az idejét sem nagyon tudom már, mikor kerültem ide. Ezen a helyen nem szokás számolni se a napokat, se a hónapokat. Nem olyan füstös, mint a nagyváros. Nagyon otthonos is tud lenni. A hideg téli estéket azért senkinek nem ajánlom. Gyerekkoromban gyakran jártam errefelé. Nagyon megváltozott ez a hely. És az az útlezárás. Tudsz róla valamit? Régen minden olyan lepusztult volt. De a tulajdonos rendbe hozta a dolgokat. Miféle tulajdonos? Testi-lelki beteg ember. Járni is alig tud. Elengedte ezt az erdőrészt, azóta csak ritkán fogad látogatókat. Beszélhetnék vele? A tulajdonos nem szereti az idegeneket. Ha látni akar, biztosan magához hívat majd. Itt van ez a fa. Emlékszem. Erről estem le 14 éves koromban. Az öreg tölgy. Szép darab. Sok mindent látott. És még mindig itt áll teljes életnagyságban. Habár mozdulatlannak látszik. Mindent megérez, ami körülötte van. Bízzál bennem. Meglátod, hamarosan odaérünk. Úgy néznek ki, mint a porcelánbabák. Persze nem azok. Hová vezetsz engem? Pontosan oda, ahova el akarsz jutni. Olyanok, mintha mozognának, de mégis mozdulatlanok. Nem akarom bámulni őket többet. Vigyél innen. Élő emberek vagy viaszbábuk? Ezt innen nehéz megállapítani. Olyan, mintha egy múzeumban lennék, egy élő kiállításon. És nincsen belépőjegy. Ingyen látogathatod. Megérkeztünk a sportosztályra. Megőrülnek a labdákért. Ugyan nem érik el, de mindent megtesznek a sikerért. Tiszteletre méltó a kitartások. Igazi sportemberek. És ezt a rendőrség megengedi? Hogy mit tesznek a zsaruk? Megdermednek a meglepetéstől. Miért csinálja ezt a tulajdonos? Ezt majd ő elmondja. Úgy érzem, hamarosan beszélni fogtok egymással. Azt javaslom, légy tisztelettudó vele. Híme, megérkeztünk a legfrissebb darabhoz. Ne próbálja megérinteni. Ezt a saját érdekében mondom. Örülök, hogy végre ideérkezett Oliver. Tudom, nem volt könnyű, de végül mégiscsak itt van. Ezek az emberek itt mindegytől egyik halálos betegek. Nem engedhetem meg, hogy a halálba lovagoljanak. Meg kell adnom nekik a túlélés esélyét. De hát ők szabad emberek. Miért avatkozik bele az életükbe? Ha az emberek nem képesek egyedül meghozni a helyes döntéseket, akkor nekünk kell meglépni helyettük, Oliver. Elveszi az életüket, miközben szabadon élhetnének.
Szabadság. Tudja, Olivér, nem csalódtam magában. Pont olyan makacs és önfejű idealista, mint a testvére. Az öccsét jól ismerem. Pincérként szolgált nálam. Ezt a helyet is ő ajánlotta is. Meg kell mondjam magának, igaza volt. Gyönyörű környék. Sokat utaztunk együtt. Behajóztuk a világot. Gyönyörű utak voltak, aztán az átkozott, távol-keleti út megváltoztatott mindent. Mi történt akkor? Az öccse egy szép napon egy csapat örömlánnyal érkezett a hajóra. Volt köztük minden. Japán, európai, néger. Hatalmas buli volt. Senki sem sejtette, hogy az örömlányok közül 3-an halálos, gyógyíthatatlan betegséget terjesztenek. Sokáig nem történt semmi, aztán egy napon a 18 éves fiam magas lázzal ágynak esett. Eltorzult az arca, a teste, és hatalmas kínok közepette 2 nap múlva meghalt. Az orvosai megállapították, hogy egy azidáig ismeretlen, gyógyíthatatlan, halálos kór végzett vele. 8 további emberemmel ugyanezt történt. Nem lehet tudni, mikor támad a halálos kór, de ha elkezdi működését, akkor már nincs segítség. Tudósaim kifejlesztettek egy módszert, amely nem pusztítja el ugyan a kórokozókat, de megadja az esélyt a túlélésre. Olivér, ezek az emberek itt mind 1-től 1-ig léteznek, csak anyagcseréjük meglehetősen lassúnak mondható. Ezt találta ki megoldásnak, hogy téli álomba küldi az embereket? Néhány hónap, esetleg néhány év, és az ellenszérum elkészül. Ez az egyetlen módja a túlélésnek. Van még valami, amit át kell adnom magának, egy üzenet. Az öccse azt akarta tudomására hozni. Sohasem leszek egyedül. Mindig velem maradsz, testvér. Nem értem. Mit akart ezzel mondani? Nem érti? Mindketten fertőződtek a halálos kórral. Álljunk meg. Én nem jártam Ázsiában. Azt mondta, 3 ember terjeszti a kórt. Miért nem találja meg őket? 2 közülük már sikerült likvidálni. A harmadikat, aki a távol-keleti harcművészetek mestere, maga is jól ismeri. Petra, a felesége. Most ezekben a percekben likvidálják. Az öccsét is és magát is ő fertőzte meg. Petra? Nem hiszek magának. Engedje el az öcsémet, el akarom vinni egy kórházba. Már késő. Hatalmas kockázatot jelentene, hogyha elhagyná ezt a helyet. Sajnálom, Olivér itt marad. Nincs más választása.